farkas. Semmire semmi gondol. Mit nem vett a fejébe egy vajda? Kiírta a fiat halára, nagy ákon-bákon betűkkel, hogy semmire semmi gondol. Ez még nem is lett volna olyan nagy baj, ha nem jutott volna Mátyás király tudomására. Csak hogy az áruhás bolyongások alkalmával egyszer Mátyás király is meglátta a szemtelen feliratot. Azt a részfán fütyülő rézangyalát ennek az embernek. Milyen nehéz helyzetben az ország. Én vagyok a király, de csak nekem fő a fejem, hogy be ne törjön a német, a török. Na majd adok én gondot ennek, hogy megemlegeti, akkor előhívja a vajdát. Mikor az meglátta, térdre esett előtte. Úgy csúszkált a porban, mert tudta, hogy most nagy baj lesz. Imigyen szólott már. Amiért ilyen szűk esztendőben így pingálod ki a házadat, adok én neked gondot, hogy ne szenvedjél hiányt semmiben. Hiába jajgatott a vajda, nem volt a sírásnak hajtja. Egy hét múlva újra eljövök, addig kitalálod, hogy mit felej 3 kérdésemben. Először, hány hét még a világ? Másodszor, ki volt az, aki nem született, mégis meghal? Harmadszor, talál ki, min áll a király. Ha ezekre meg nem felelsz, a fejedet veszem. Ha helyes a válasz, élhetsz tovább gondtalanul. Bezzeg volt már gondja a vajdának. Állónak törte a fejét, forgolódott egész éjjel. Így telt el nap után, de a válaszok csak nem szöktek az eszébe. Volt a vajdának egy szépséges leánya, abban meg fülig szerelmes volt egy cigánylegény, aki a vajda vérese volt mellesve. Azt mondja a véres a vajdának: Gazuram, én tudnék felelni a királynak. Ne te eredj már, nem látod, mekkora bajban vagyok? Most állsz le velem tréfálkozni? Nem tréfa, azt tudom a válaszokat, de nagy lesz az áru. Na mit kérsz értük? Élénkült meg a vajda. Csak a lánya kezét nem megye be. Megmérgesedik a vajda, de közeledett a határidő, nem volt mit tenni. Ráállt az alkura. Igen örvendett az alkunak a fiú is, a lány is. Eljött az idő. A véres legény készülődni kezdett. Felöltözött akár a vajda. Szakállat is ragasztott magának, a haját is bekente fehérre. Itt Mátyás nem ismerhette meg, hogy nem a vajdával beszél, amikor végre megérkezett. No vajda, felelj! Hány hét még a világ? Kihúzta magát tetkesen a legény. Ezzel a mostanival is egyel kevesebb. Vágta rá hangos szóval. Az igaz. Akkor másodszor, ki volt az, aki nem született, mégis meghalt? Az Bíz Ádám volt, az ősapám. Úgy van. És min állok én most? Hát a cipőtalpán, mi máson? Vágta rá vidáman a legény. Jól van, megfeleltél. Élhetsz tovább gondtalanul. Bezzeg megtartotta a szót a vajda, de főként a véres legény. Csaptak akkora lakodalmat, hogy még a muzsikát is cigány húzta. Aztán, amikor a vajda megöregedett és meghalt, a véres legényé lett a vagyona. Megre elszállt a vajdaság is.